A király kisasszony találós kérdései. Egyszer volt, talán igaz se volt, volt egyszer egy király kisasszony. Szépségének messze földön híre járt, s amikor eladó sorba ért, a királyi palota kilincsét egymásnak adogatta sok vitéz dalia, mind a szépséges leányzót szerette volna feleségül venni. A király kisasszony meg hírül adta, hogy csak ahhoz megy feleségül, aki meg tud felelni 3 találós kérdésre. Aki meg lánykérőbe jön, s nem tud válaszolni, annak fejét véteti. Már akár tornyot építhettek volna a hercegek, grófok fejéből, annyi volt a kérő, s egy sem tudott válaszolni a találós kérdésekre. Egyszer aztán egy királyfi kopogott be a palotába. A király kisasszony öreg apja nyitott neki kaput, megsajnálta a messze földről jött szép királyfit, s egyre kérte az unokáját, hagyja a találós kérdéseket, menjen feleségül a szép királyfihoz, mert a végén még pártában marad. De a király kisasszony nem engedett. Ha egyszer lánykérőbe jött, vagy felel a találós kérdésekre, vagy fejét vétetem. A királyfi meg csak nevetett. Szép királylány, hadd hallom az első kérdést. A királylány megmondta. Egy valaki átöleli az egész föld kerekét, s nincs párja a széles világon. Mi az? Könnyű a válasz, mondta a királyfi. Az egész föld kerekét átöleli a fényes nap, s nincs párja a széles világon. Az udvari bölcsek örvendezve kiáltották. Ki találta? Ki találta? És most halld a második kérdést, mondta a király kisasszony. Melyik az az anya, amelyik táplálja a kicsinyeit, de mihelyt megnőnek, elnyeli őket? A tenger, mondta a királyfi. A tenger párája táplálja, növeli a patakokat, a nagy folyamok meg a tengerbe ömlenek, s az elnyeli őket. Ki találta? Ki találta? Örvendeztek az udvari bölcsek. Következik a harmadik kérdés, mondta a királylány. Jól figyelj! Van egy fa, mely fölváltva hajt világos leveleket és sötét leveleket. Mi az? Kitalálod-e? Szép királylány, az év az a fa, világos levelei a nappalok, a sötét levelei az éjszakák. Kitalálta? Kitalálta? Kiáltoztak boldogan a bölcsek. A királyfi feleségül vette a király kisasszonyt, s boldogan éltek, még meg nem haltak. Így volt, mese volt.